Legutóbb a 14. fordulót követően állt a tabella élén a Nyírmada, amely a Nagyhalász elleni 3-1-es győzelmének köszönhetően a 22. fordulóban megelőzte a Tuzsért. Igaz, ehhez az is kellett, hogy a korábbi Illovas hazai pályán 2-1-re kikapjon a Tiszavasváritól. A Baktalórend háza 3-1-re verte a Balkányt, a Kemecse a Tiszakanyát nyújtatva 1-0-ra, az Ibrány szintén 1-0-ás sikerrel távozott Dombrádról, a Nagyszekeres 3-1-re nyert Nagykállóban, a Szakói 2-1-re győzött a Nyírgyulaj ellen, a Tiszalök Mendok találkozó pedig 2-2-re döntetlennél zárult. A tabella élén a 48 pontos Nyírmada áll, megelőzve a 46 pontos Tuzsért, a 44 pontos Tiszavasvárit és a 42 pontos Baktalórend házát. Az 5. Ibránynak 39, a 6. Kemecsének 38, a 7. Nagyhalásznak 35, a 8. Mándoknak 34 pontja van. A Nyírgyulaj és a Szakói egyaránt 32 pontot gyűjtött, a Tiszalök 27, a Tiszakanyár pedig 26 pontot tudhat magáénak. Kissé leszakadva következik a 18 pontos Nagyszekeres, a 14 pontos Dombrád és a 12 pontos Balkány, a sort pedig az 1 pontos Nagykálló zárja. A 23. forduló párosítása a következő, Nyírgyulaj Kemecse, Tiszavasvári Szakói, Mándok Tuzsér, Nagyszekeres Tiszalök, Dombrád Baktalórendháza, Ibrány Nagykálló, Balkány Nyírmada és Tiszakanyár Nagyhalász.